Heiner Ernő ránk figyel, kávé fölött fingik el. Két hybré a kis lőcs, itt a kókányolás, a szabadság. Egy, két és hybré a nevünk, informatika a kedvencünk. Szidunk és szarozunk, minek ide tendenció. Egy, két és hybré a nevünk, informatika a kedvencünk. Szar a falra felrepünk, velünk a jövő. Együtt, hey! Ügyvezető Tula is, mosoly mögött hitellapít. Ernő mondja, Isten faszát, bazd meg, és a hibát leplezzük, bezárjuk. Egy, két és hybré a nevünk, informatika a kedvencünk. Szidunk és szarozunk, így lesz a szarból várunk. Egy, két és hybré a nevünk, informatika a kedvencünk. Barna alá befekszünk, vitamében mind sikerül. Vitamében mind sikerül. Nyilván ez a bántalmazásra való önkielégítés végtelenül beteg formája, vannak köztünk a társadalomban ilyen beteg emberek, bandába verődve ilyen rakhoz ZRT és weboldalakon. Ilyen, az apád lehetnék. Kár, hogy apádék a tisztességes eljárás, a tisztességesen való életvitel művészetét nem verték beléd. Nagy kár. Nagy kár, hogy megkaptad azt a csokit a Tesco-ba 3 évesen, mikor föltöbbasztad magad, hogy nem akarnak csokit venni, ahelyett, hogy a fejedet belebaszták volna a falba, helyette inkább rohantak, azt inkább megvették, csak hogy ne visíts. Hát gondolom ezért lettél ilyen mentality. Neonity meg mentality.